Kegyelem néktek és békesség attól, aki van, és aki volt, és aki eljövendő. Amen. Folytassuk Isten tiszteletünket, és énekeljük a 92. Zsoltár első versét. Ékes dolog dicsérni, Uram, felségedet! És hallgassuk meg a soron következő Heidelbergi KT kérdéseket és feleleteket. Úrnapja. 126. kérdés. Melyik az 5. kérdés? Bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. Azaz, Krisztus véreért nekünk, nyomorult bűnösöknek ne tulajdonítsd sem az általunk elkövetett bűnöket, sem a minket bénító gonosz hajlamot. Ugyanakkor a te kegyelmedről tanúskodik bennünk az az indítatás, hogy feltett szándékunk fele barátainknak szívből megbocsátani. Folytassuk együtt létünket, és énekeljük a 367. dicséretünk első, második és harmadik versét. 367. Emeljük Jézushoz szemünk. Amen.
emeljük Jézushoz szemünk, jön már királyi győztesünk. A mi segítségünk és Isten tiszteletünk megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy igaz örök Isten. Amen. Kedves gyülekezet, kedves testvéreim, hallgassuk meg Isten ígéjét, amin szól hozzánk a Jelenések könyve 11. részéből, a 15. verstől a 19. versig terjedő igeszakaszból. A 7. angyal is trombitált, és hatalmas hangok szólaltak meg a mennyben. A világ felett a királyi uralom, ami Urunké, az ő Krisztusáé lett, és ő fog uralkodni örökkön örökké. Ekkor a 24 vén, akik Isten előtt ülnek trónjaikon, arcra borultak, és imádták Istent, és így szóltak. Hálát adunk neked, Urunk, mindenható Isten, aki vagy, és aki voltál, hogy kezedbe vetted nagy hatalmadat, és uralkodsz. Haragra lobbantak a népek, de eljött a te haragod, és a halottak felett való ítélet ideje, hogy megadd a jutalmat szolgáidnak, a prófétáknak, és a szenteknek, és azoknak, akik félik a te nevedet, a kicsiknek és a nagyoknak, hogy elpusztítsd azokat, akik pusztítják a földet. És megnyílt az Isten temploma a mennyben, és megjelent templomában az ő szövetségének ládája, és villámlás, zúgás és mennydörgés, földrengés és nagy jégeső támadt. Áldja meg Isten az ő igéjét, csendesedjünk el, hajtsunk fejet és imádkozzunk. Magasztalunk téged, uraknak ura, egeknek királya, magasztalunk téged, életünknek megváltó Istene. Magasztalunk, édesatyánk, azért, hogy életünk benne van ebben a nagy-nagy szeretetben, amit megélhetünk, amit eddig is megtapasztalhattunk. A te szeretetedben, ami akkor is jelen volt, amikor nem értettünk élethelyzeteket, amikor nem értettünk nehéz utakat. Szereteted akkor is, ha a terheinkben álljuk, a jelenben is a próbát. De köszönjük, hogy jöhetünk eléd, és megszólíthatunk, és kérhetünk, hogy segíts és erősíts, Urunk, benne, mind abban, amiben vagyunk. Erősítsd életünket, és ölelj körül most azzal a szeretettel, amelyben megérezzük az advent örömét, a karácsonyi várakozás örömhírét, az örök örömhírt, a megváltott létünket. Urunk, áldunk az advent, az ünnep valóságáért. Azért, hogy részesei lehetünk mennyei erőknek, mert te látod a mi leterhelt életünket, te látod a mi erőtlenségeinket, és ugyanakkor azt a vágyat, hogy az ünnepünk benned legyen, az ünnepünk veled legyen. Azt a vágyat, hogy a fények azok tőled jöjjenek, hogy a békesség, amelyre annyira vágyunk, az a te lelked által töltse be az életünket, és töltse be otthonainkat, azt a helyet, ahol élünk, ahol küldetésünk van. Urunk, itt vagyunk előtted, és kérjük azt is, hogy bocsáss meg a te szent véredért, bocsáss meg nekünk mindabban, amiben vétettünk ellened, amikor nem figyeltünk egymásra, amikor nem tudtunk úgy mozdulni, ahogy te elkészítetted még a mozdulatot és a szót is, hogy tegyük és lépjünk és menjünk és mondjuk. Mi nem figyeltünk rád. Urunk, bocsáss meg, és emelj fel szereteteddel minket, emelj fel magadhoz. Kérünk azért, hogy szent lelked tüze ébresszen és élesszen fel minket. Köszönjük neked az elkészített igét, a te szavadnak a valóságát. Úr Jézus Krisztus, szenteld meg a mi szívünket, szent lelkeddel légy jelen közöttünk. Amen. Kedves testvéreim, készüljünk az Isten üzeneteinek meghallgatására,
és énekeljük a 178. dicséretünket. A 178. dicséret így kezdődik: dicsőség az Atyának. Isten igét olvasom Pál apostolnak a Filippibeli gyülekezethez írt leveléből, a 3. részből a 20. és 21. verseket. Nekünk pedig a mennyben van polgárjogunk, ahonnan az Úr Jézus Krisztust is várjuk üdvözítőül, aki az ő dicsőséges testéhez hasonlóvá változtatja a mi gyarló testünket, azzal az erővel, amellyel maga alá vethet mindeneket. Kedves gyülekezet, szeretett testvéreim! Pontosan egy évvel ezelőtt szintén a Jelenések könyvének egyik szakasza, mégpedig az utolsó szakasza volt előttünk az egy évvel ezelőtti adventi 4. vasárnapon. Ma egy másik szép és ünnepi pillanat az, amiben beletekinthetünk, és tehetjük fel az adventi kérdést, hogy te vagy Uram, te vagy az Uram, aki eljövendő? És nem folytatom, mert bár keresztelő Jánosnál nem született nagyobb embere földön, mondta róla Jézus, de mi mégis azt a tudást kaptuk a hitünkben, hogy mondhatjuk, hogy mi bizony nem mást várunk, mi nem azt hiszük, hogy egy másik messiás lesz majd, aki eljövendő, hanem ebben a mai adventi készülődésünkben is mi őt várjuk, a mi Urunkat, akiről így ír János, mint aki látta a láthatatlant a Jelenések könyvében. A világ feletti uralom a mi Urunké, és az ő Krisztusáé lett, és ő uralkodni fog örökkön örökké. Mi a mi Urunkat várjuk vissza, és hadd mondjam így, tévedhetetlenül. Hitünk ebben egészen bizonyos. Bár fura az a világ, ami körülöttünk van, fura az is, ahogy az elmúlt napokban olyan gyakran lapozgattuk a naptárunkat, naptárunk lapjait, határidő naplóink utolsó lapjait, és próbáltuk beírni még mindazt, ami elmaradt, ami még fontos, hogy ebben a nagy rohanásban mit ne felejtsünk el, milyen teendőink vannak, miközben kezdődik majd valami új, elkezdődött az új egyházi esztendőnk, annak a körforgása újra elkapja az életünket, és mire észrevesszük, már itt van a böjt, a nagy hét, aztán újra húsvét, ahogy a mai napon is olvashatjuk, a minden vasárnapok legszebb örömhírét, hogy nincs a sírban Jézus, hanem feltámadott. És aztán ott vannak az angyalok, Isten mindig résen levő követei, ahogy majd olvassuk néhány nap múlva, a kinyílt menny ablakából kitekintő népes mennyei sereget, a rácsodálkozásban Isten nem csak a mennyben, a dicső országában, hanem itt a földön, itt ebben a törékeny életben, mert ő vállalta ezt is, vállalta értünk. Minden vasárnapok örömhíre, ünnepe, Jézusnak a győzelme, aki ott van az Atya jobbján, és onnan lészen eljövendő, ítélni, és ahogy olvastuk most is, magához venni az övéit, kicsinyeket és nagyokat. Ahonnan az Úr Jézus Krisztust is várjuk üdvözítőül. Mert itt kapcsolódik a mi kis életünk mindehez, a magassághoz, amiről itt a Jelenések könyvében olvasunk. Ahhoz a dicsőséghez, amiről itt valami képek, valamit sejtetnek velünk.
És kedves testvéreim, napok óta ennek az örömet tölt be, adventi várakozásomat ezt teszi ragyogóvá, amit Pál apostol mond el az előző mondat bizonyosságához kapcsolva, hogy nekünk pedig mennyei polgárjogunk van. Nekünk pedig a mennyben van polgárjogunk. Hát ez az én adventi várakozásom öröme, és hadd hirdessem most nektek is ezt, hogy bár lapozgatjuk a naptárunkat, bár múlik az idő, telnek a napok, valami fura körforgását érezzük a dolgoknak, ahogy egy vers is mondja, köröttünk körbe ér az idő és a tér, bekerít, átkarol a mikor és a hol, nem előtte, nem kívüle, benne vagyunk a határtalanban. De mi mégis benne vagyunk Isten határtalan, és itt használhatjuk helyesen ezt a szót, Isten határtalan szeretetében. Mennyei polgárjogot kaptunk. Hogy miért? Azért, mert, és hadd olvassam tovább a Filippi-beliekhez írt levelet, illetve egy előző szakaszát, a gyönyörű Krisztus himnuszt, tehát azért, mert ő nem tekintette zsákmánynak, mármint Jézus, vagy egyenlő Istennel, hanem megüresítette magát, és engedelmes volt mind halálig, mégpedig a keresztfának haláláig. Úgy, hogy szolgai formát, ember létet vett föl, hogy hozzánk hasonló legyen. Mert Jézusnak egyetlen célja volt az, hogy prófétaként hirdesse nekünk az Isten országát. Aztán az, hogy főpapként bemutassa a saját halálában az egyszeri és tökéletes áldozatot, és aztán, mint király, harcoljon, és feltámadásában győzzön a bűn és a sátán erői felett. Amikor visszatért, nem csak uralkodni tért vissza, amiről olvassunk, amit János valamit picit betekintve láthatott, hanem azért is, hogy szüntelen, esedezzen érettünk az Atyánál. Hát testvéreim, ránk fér. És azért is ott van, hogy helyet készítsen nekünk. Akik ezt hisszük és tudjuk, és az életünket személyes érintésében ez átöleli, azok örömmel mondjuk most is, hogy polgárjogunk van a mennyekben. Vagyis, mondjuk így személyesen is, engem ott várnak. Testvérem, téged ott várnak. De jó ezt tudni, hogy a szennyes ruhánk lecserélődik, hogy az életünk foltjai, az életünk nyomorúságai, amelyek naponta távol tartanának a mi Urunktól, azoktól megtisztít bennünket Jézus. Naptárunk lapjait nézegetjük, miközben adventi örömünk kiragad abból, ami a ma és ami a holnap, mert sokkal többet tudhatunk abból az igéből, ami örök, abból a szóból, ami nem embertől származik, hanem abból az ígéretből, ami valóság. Régi próféták jelzik a szabadító érkezését, és megszólal Bibliánk lapjai már az elején az ős evangélium, és aztán hatalmas ív a proféciáktól a beteljesedésig, és aztán tovább, odáig, amit már nem látunk, csak hiszünk. Hiszünk, hogy ő eljövendő. Mi is várjuk, mint az Ószövetség népe. Egy kedves gyermek ének jutott eszembe körülbelül 2 héttel ezelőtt, és azóta nincs nap, hogy ne jutna újra eszembe. Simeon Bibliaórán, a Simeonos Bibliaórán is emlegettük, énekeltük. Mi várjuk az Úr Jézust, mikor jön. Mi várjuk az Úr Jézust, mikor jön. Mi várjuk az Úr Jézust, mi várjuk az Úr Jézust, mi várjuk az Úr Jézust, mikor jön. És folytatódik, még van szó arról is, hogy még repülünk is elébe. Hát naponta eszembe jut ez a kedves gyermekének. A Biblia Múzeum különböző installációi mind-mind üzenetet hordoznak. Ebben a nagy munkában vagyok az elmúlt hetekben. Lesz ott egy olyan forgatható eleme a kiállításnak, amelynek a képeit majd mint egy puzzle-t össze kell illeszteni. 3 oldala lesz. Az egyik szól majd Ézsaiás proféciájáról. A másik szól majd a beteljesedésről, hogy gyermek születik nékünk.
aztán a harmadik arról, amit a Jelenések könyvében is olvashatunk, ami megíratott, amit Jézus megígért, hogy kinyittatik a könyv, hogy feltöretik minden pecsét, és van méltó, aki kinyissa a könyvet. Mert János bár sír, de milyen keservesen sír, mert attól fél, hogy nincs méltó, nincs ember, nincs, aki kinyissa. Érzi a súlyát az eseménynek, de aztán mégis van méltó, mert méltó a bárány, mert győzött az oroszlán Júda törzséből Dávid utóda. Kedves testvéreim, hatalmas ív, és a végét hitben látjuk. Mert tudjuk, hogy ahhoz, hogy ez a kifejezés adventi örömünké lehet ma is, hogy mennyei polgárjog, ehhez kellett, hogy Jézus nagy-nagy szakadékokon keresztül építse fel ezt az évet. Olyan állapotaiban az emberiségnek, amely az Istentől elszakadt állapotok legmélyebb élethelyzeteit mutatta. Vagy mondjuk azt, hogy olyan személyes állapotainkban, amikor a kétségeinkben csak tapogatózunk, hogy bár lenne valamiféle kimenetés, akkor is ott vagyunk a kihúzott ív alatt. Évezredek szakadékaiban, a 20. század félelmetes gyötrelmeiben, bűneiben, a kétségbe esett kérdésekben. Amikor féltjük a következő nemzedéket, féltjük, de mégis tudva azt, hogy nem mi húzzuk feléjük a megtartó burkot, hanem az Isten íve alatt van az ő életük is, gyermekeinké, unokáinké. A kegyelem szép íve alatt. Pál apostol, de boldog és határozott, mennyei polgárjogunk van. Azon gondolkodtam, hogy írhatná azt is, hogy hát reméli, hogy majd így lesz. Írhatná azt is, hogy kedves testvéreim, nekem van, de nektek nem tudom, hogy van-e. Aztán írhatná azt is, hogy hát be lehet ebbe a körbe lépni majd valahogy, lehet ezért tenni ezt vagy azt, hogy így legyen, sokféle gondolkodás van erről, de ő határozott, és ezt a határozottságát nagyon szeretem én is. Mennyei polgárjogunk van, Isten adta Jézusért. Ezt hirdetik az angyalok a betlehemi mezőn, ezt hirdetik az elhengerített kő mellett, és ezt hirdetik a mennyben a trombitaszók kíséretében, a világ felett a királyi uralom, ami Urunké, és az ő Krisztusáé. De mit mond még Pál, amikor Korintusba írja az egyik levelét? Ti viszont Krisztuséi vagytok, Krisztus pedig Istené. Testvéreim, csak csodálom az apostolt, hogy ilyen merészen kijelentett egy ilyen mondatot, amikor nem is ismert mindenkit. Nem is tudta, hogy azok között, akik között majd felolvastatik ez a levél, hogy kik lesznek éppen ott, hogy kik tértek be éppen abba a közösségbe, abba a családi, gyülekezeti vagy házi Isten tiszteletre. Ő nem gondol arra, hanem megelőlegzi az Isten szeretetét. Megelőlegzi azt, amit tud, hogy ő előbb szeretett minket. És azt a biztos hitet teszi hozzá még, hogy hát az Úr majd elvégzi az ő munkáját a mi szívünkben, amit elkezdett a Krisztus Jézus napjáig. Mert mennyi kétség van bennünk, mennyi kérdés, mennyi bizonytalanság. Mi hogyan is lesz? Hogyan fog az én életem a megérkezésig annyit változni, gondoljuk, hogy majd valamit azért csak oda vihetek az Úr elé. Hát testvéreim, nem így van. Bízzuk rá magunkat. Keressük őt. Adjuk oda az életünket, hogy kéressük, hogy Uram, végezd el, amit elkezdtél. Végezd el, hogy az teljességre jusson. Különös ív az ív alatt a mi életünknek az íve. A végét nem látjuk. Esetlenségeinket a krisztusi úton, azt viszont igen, azt látjuk. És mégis hisszük, hogy nem az igyekezetünkért, nem azért, hogy bármit is elértünk volna, nem azért, mert az életünk olyan jó irányba haladna, hanem azért, mert az ívét, ami Urunk húzza maga meg, és rejti el az ő nagy íve alatt, a
kegyelem éve alatt. Különös világ nyílik meg karácsony ünnepén. A hatalmas nyitány, a testélet ige bontakozik ki majd minden szem előtt, angyalkarral készül az Úrnak útja, aztán már nem nagy harsonával, csak csendes, finom jelzéssel a nyitott sírnál, és de jó lesz ezt is olvasni majd mai csendességünkben. Megnyílik az ég, titkok tudói leszünk, megnyílik a mennyei követek előtt, hogy jelezzék, hogy Isten elvégzi a mi szabadításunkat, és mi az ő országának polgáraiként várhatjuk őt vissza. Kedves testvéreim, lapozzuk a naptárunkat, lapozzuk meg lassan, le is cseréljük majd új naptárra. Lapozzuk, hogy mit kéne még beírni, ami fontos. Hát azt nem tudjuk, hogy mikor szólal meg a 7. trombita. Nincs semmiféle naptár, nincs kód, nincs tudásunk erről, és de jó, hogy ez így van. És nem tudjuk, hogy mikor halljuk majd a vének megrázóan szép énekét, hogy hálát adunk neked, Urunk, mindenható Isten, aki vagy és aki voltál, hogy visszavetted nagy hatalmadat és uralkodsz. Előtte a Jelenések könyve 10. részében hangzik, hogy nem lesz több idő. Betelik ebben az értelemben is. Isten vár, még vár, de nem a végtelenségig. Elközelített a mennyeknek országa, hirdette meg Jézus, és egyszer minden összeér. Mert mi nem az időtlenségben hiszünk, nem a végtelenségben, hanem az idők teljessége lesz az, amikor hangzik a 7. trombita, és az, hogy örökkön, örökké. És amikor mondjuk, hogy Jézus Krisztus tegnap, ma és mindörökké ugyanaz, ez már nem csak a várakozás hangja és érzése, hanem a hitvallásunk boldog öröme is. Hát hogyan is ér össze a mennyei liturgia és a bizonyosság ebben a 3. évezred egyik évének a végén, itt ma, advent 4. vasárnapján? Hogyan ér össze a mennyei istentisztelet és a mi kis templomunk istentiszteleti alkalma? Hogyan kapcsolódik össze a hitünk és bizonyosságunk a mennyei polgárjogról, amit tudunk? Hogyan kapcsolódik ahhoz, ami mégis megjelentetett, kijelentetett számunkra? Hát úgy, testvéreim, hogy minden Isten tiszteletünk Krisztus uralmát hirdeti. Krisztus uralmát. És bármilyen kis közösség legyünk. De ha mi ezt meghirdetjük, de ha mi ezt éljük, akkor hiszem azt, hogy mennyei távlatokat és mennyei érintést kap minden alkalmunk, amikor itt vagyunk, együtt vagyunk. Amikor az igét olvassuk otthon csendességünkben, mennyei érintést és mennyei távlatokat. Krisztus uralmát hirdetjük és hisszük. Legyünk olyan közel hozzá, hogy feltáruljon az ő szeretetének szélessége, hosszúsága és mélysége. Hogy megérintsen az a meghívás a zajos világunkban, az ünnepi készülődésünk közepette is, az a meghívás, amely tőle jön és hozzáhív minket. Jézus Úr, Jézus Kyrios, ahogy a legősibb hitvallásunk is mondja, uralkodik a mennyen és a földön. Országa eljön. Országának erői közöttünk és bennünk vannak. De boldog ünnepünk lehet, ha úgy várjuk őt, mint mennyei polgárok. Az egyik lányom mesélte a napokban. Az egyik kis elsős fiúska az osztályában mondta olyan unottan, miért is kell mindig ünnepelni a kis Jézust, ha egyszer már megszületett? Miért kell ezt évről évre ismételni? És mielőtt a lányom válaszolt volna valami okos, választ adott volna a gyermeknek, megszólalt mellette a pici lány, kis osztálytárs, ránézve a kisfiúra ezt mondta, hát nem tudod, ő egy különleges baba. Hát igen, testvéreim, valami titok, különleges, már nem baba, már nem kisgyermek, nem földön járó istenember, hanem uraknak ura, királyoknak királya. Aki hív ma is minket,
a dicsőítők seregébe. És hadd mondjam azt, hogy nem messzi távolról néz minket, nem az időtlenségből néz le ránk, hanem lelke által itt van, közöttünk. Áldjuk őt, magasztaljuk őt, kedves, hadd mondjam így, kedves mennyei polgártársaim. Amen. A 331. dicséretünk 4. versét énekeljük. 331. a 4. verse így kezdődik. Ó, édes Jézus, atyádnak szent fia! Urunk, mennyei királyunk, Jézus Krisztus, nem a messzeségben vagy most sem, hanem szereteted ölel körül. Szereteted öleli körül ezt a kis népet ezen a helyen. Magasztaljuk neved, Krisztus, megváltunk és szabadítunk. De jó, hogy te vagy az eljövendő, hogy téged várhatunk, hogy jogtalan életünk benned kapott jogot. Mennyei otthonunk, polgár jogát ajándékoztad nekünk. Szennyes életünket megtisztítva vár minket ez az otthon. Urunk, mit is mondhatnánk néked ezen az adventi vasárnapon, mint azt, hogy jövel, Uram, Jézus. Áldunk testélet ige, áldunk és magasztalunk azért, hogy hitvallásunk örömét, hogy te mindörökké ugyanaz vagy, hogy mi ezt meg is tapasztalhatjuk. Megtapasztalhatjuk a mindennapokban, nehéz élethelyzeteinkben. Urunk, várjuk az ünnepet. Úr Jézus Krisztus, hadd mondjuk így, hogy várunk téged. Várunk, Urunk, téged. Újra nem sajnálsz utat, időt, erőt, eljössz ugyanúgy, mint rég, mert sajnálod a makacs és kishitű embert, aki még mára sem tanult meg semmit. Eljössz csendes léptekkel, hozod szeretet csomagodat, öröm ajándékod, széttárt karod együtt érző ölelését, földre jössz újra, ugye kopogtatsz nálam is. Amen. Urunk, köszönjük, hogy meghallgatod imádságainkat, csendes, halk imáinkat, sóhajtásainkat. Szívünk gondolatai is előtted vannak. Légy ezért áldott. Amen.
Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Kedves testvéreim, most hallgassuk meg a hirdetéseket. Kedves testvérek, Vallomások című sorozatunkban hamarosan Dobó Kálmán és felesége írását olvashatjuk. Ünnepi adventi alkalmainkra hívjuk fel a testvérek figyelmét, erről szórólap készült, amely kellőképpen tájékoztat bennünket, szabad belőle még vinnünk. Hátralévő ünnepeinket külön emlegetjük. Kosztümös gyermekkarácsonyi alkalmat tartunk ma délután 4 órai kezdettel, óvodás és iskoláskorú gyermekekkel, ifjúság betlehemi játékával, sok szép énekkel, szeretett vendégséggel lehetünk együtt. 23-án kedden este megtartjuk bibliaóránkat és imaóránkat, mindenkit szeretettel hívunk és várunk. 24-én szerdán, kora délután 3 órától karácsonyi templomi áhítatot tartunk. 25-én és 26-án, karácsony mindkét napján, reggel 7 és délután 10 órakor lesznek istentiszteletek úrvacsora vétellel. 28-án, az esztendő utolsó vasárnapján is megtartjuk mindkét istentiszteletünket. 30-án, kedden este 6 órától az év utolsó bibliaköri alkalmát egészen a hálaadásnak szenteljük. Rövid áhítat mellett hosszabb, hálaadó imaközösségi együttlétet tartunk. December 31-én délután 5 órától évzáró, úrvacsora vételes istentiszteletünk lesz, illetve este 8 órától gyülekezeti közösségi csoportjaink együtt tervezik a szilveszterezést. Hálát adunk az ünnepi évért, szép énekeinket újra énekeljük, helyet adunk személyes vallomásokra, lesznek vidám percek, játékok, ifjúságunk és vállalt egy kis műsor erre az estére. Házigazda Nagy Béla és kedves felesége Eszter lesz. A szilveszteri ünnep éjféli úrvacsorás áhítattal zárul. Az új esztendő első napján délelőtt 10 órakor lesz évkezdő istentiszteletünk úrvacsora vétellel. Segítsük a rászorultakat tartós élelmiszerrel. Az év utolsó napjaiban ismét szeretettel kérjük az adományokat. A visszajelzések szerint mindig örömet okozunk a támogatással. Köszönetet mondunk mindazoknak, akik pénzadománnyal segítették a Filippi alapot. Összesen több mint 200 000 forint készpénzadományt oszthattunk szét. És végül dr. Sindoros Szabó Katalin üzeni, legközelebb január 9-én péntek este lesz ismételten térítésmentes angol nyelvi oktatás. Most Horváth Ildikó, kedves testvérünknek adom át a szót, és áldott várakozást és hetet kívánok! Áldás békességet, én is szeretettel köszöntöm a gyülekezetet. Az iratterjesztés gazdag kínálatából csak nagyon röviden szeretnék néhány könyvet mutatni. Kapható a Bibliaolvasó kalauz, az útmutató és a fénysugarak kiadvány. A revideált újfordítású Bibliát ajánlanám. Ajándéknak azt gondolom, hogy van egyszerűbb és szebb változatban is, ez nagyon alkalmas. Amit szeretnék kiemelni még az iratterjesztés, a gyerekeknek szóló kínálat most nagyon bőséges. Aki kézműveskedve szeretne a bibliai történetekről beszélgetni, mesélni a gyerekeinek, nekik nagyon tudom ajánlani ezt a Sok nép atya leszel című kiadványunkat, illetve
mesébe ágyazva az evangélium. Max Lucado könyvét azt gondolom, hogy sokan ismerik, ennek egyik kiadványa most egyszerűbb változatban is. És hogy a felnőttek sem maradjanak akár ajándék vagy olvasmány nélkül, Gyökösi Endrének a megszokott kis füzeteiből idén is lehet kapni többet. Ez például a legcsodálatosabb karácsonyi örömhír. És egy novellás kötetet szeretnék ajánlani, a Tócsa tükörben a címe, Füller Tímea írásaiból, aki szeretnék nem elveszíteni azt a látásmódot, hogy a hétköznapokban a csendes csodákat föl lehet fedezni változatlanul, akár saját olvasmányként, akár ajándékként is szívesen ajánlanám. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Én is áldott ünneplést, készülődést kívánok a kedves gyülekezetnek. Az áldás vétele előtt énekeljük a 398. dicséretünket végig. 398. Úr lesz a Jézus mindenütt. Jézus mindenütt, hol csak a napnak fénye süt. Úr lesz a messze tengerig, hol, ahol nem fogy, s nem telik. Ő neki mondjuk bőimát, díszítsük azzal homlokát. Jó illat légyen szent neve, minden napon dicsérete. Országok, népek és nyelvek, ő dicsőségét zengétek. Gyermekek hangja hirdesse, áldott a Jézus szent neve. Ő királysága bő áldás, ott van a felszabadulás. Fáradtak ott megnyugszanak, ínségesek megáldatnak. Minden teremtés dicsérje, a király Krisztus tisztelje. Angyali ének szenjen fenn, minden föld mondja rá, amen. Bizony hamar eljövök, jöjj, Uram Jézus! Az Úr Jézus kegyelme legyen mindnyájatokkal. Amen. Áldás, békesség, Isten velünk viszontlátásra!